A szavazást pedig lezártuk, nézzük, hogy önöknek mi a véleménye. Ugye azt kérdeztük, hogy melyik rendőrtanonccal lesz a legtöbb probléma a héten, az összes nevet láthatták, tehát az önök véleménye szerint melyik rendőrtanonccal lesz a legtöbb gond. Na nézzük, hogy önök hogyan döntöttek, vagy mit gondolnak, mi a véleményünk. Torony magasan, Attila, hát nem is értem, hogy ezt miért gondolják így. Egyébként nézzük, hogy mi lett a végeredmény. A kérdés ugye úgy hangzott, hogy ki volt a legjobb rendőr a héten. Hát igazából egyik téralakó sem muzsikált túlságosan fényesen. Nézzük, hogy önök kit láttak a legjobbnak, a leglelkesebbnek. Nézzük, hogy hogyan alakult a szavazás. Attilát. És akkor nézzük, hogy mi lett az online szavazás végeredménye, hogy döntöttek önök. Ugye a kérdés az volt, hogy melyik páros dalára ébredjenek holnap a villalakók, vagyis kinek a dalát játsszuk be újra. Nem az eredetiről volt szó, hogy mondtam, hanem azt, amit tegnap hallhattak. Na nézzük akkor, mi lett a végeredmény. Nagyon jó, örülök, hogy van humorérzékünk. Scheherezád és Attila dalával büntetjük meg a villalakókat holnap reggel.